Kövesd ezt a pár tippet, és a gyerekek farsangi arcfestése garantáltan sikeres lesz. Jön a farsang, ilyenkor ismét előkerülnek az arcfestékek. Mutatok nektek 5+1 tippet, amit hogyha tudsz, akkor biztos nem fogod elrontani az arcfestésed. Első tipp, mindig a festéket fizesd be, ne a szivacsot. Használj szólófejes flakon, így mindig annyi nedvességet viszel fel, amennyire pont szükséged van. Második tipp, ha mégis túl nedves lenne a szivacsod, legyen nálad egy régi törölköző vagy papírtörlő, így le tudod itatni a felesleges nedvességet róla. Harmadik tipp, ha sablonokat használsz, akkor érdemes több szivacsot is előkészíteni. A kezemen ne vedd már közelről, mert nem gyantáztam, jó? Tehát így. Negyedik tipp, mindig várd meg, míg az alap megszárad, mielőtt következő szint viszel rá. Ellenőrizd az ujjaddal, ha nem fogja meg, akkor már mehet is rá a következő szint. Ötödik tipp, ha hibáztál, akkor használhatod a nedves tőlőkendőt radírként. Ha alapot is festesz a sablon alá, akkor kitörölheted a minta helyét egy tőlőkendővel, és így biztos, hogy a megfelelő szint fogod kapni. Plusz egy tipp, a sablonokat javaslom, hogy új szivacsal töltsd ki, az utólagos díszítéseket, mintákat pedig ecsettel, így még precízebb lesz a mintád.